Lukács evangélium 3 mondatot, így mondjuk, hogy szót hoz Jézustól. Atyám, bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekszenek, még ma velem leszel a paradicsomban, Atyám, a te kezedbe ajánlom lelkemet. Az első atyám szót, azt Mária hallotta, amikor Jézus 12 éves volt, és nagyon meg is döbbent, mert arámul valószínűleg azt mondta, hogy abba, apuka. Igen. Bocsáss meg nekik, mert nem tudják, mit cselekszenek. Most megteszi azt, amit ő mindig hirdetett, és amit a hegyi beszédnek a csúcspontjában, mint összefoglalja a keresztény tökéletességet, hogy legyetek tökéletesek, mint a ti mennyei atyátok, mert ő fölkelti napját jókra és gonoszokra, az esőt ad igazaknak is, meg hát rosszaknak is, és akkor fiai lesztek a mennyei atyátoknak. Ezzel is foglalkoztam, hogy vigyázzunk erre, hogyha valami előbb vagy utóbb van mondva, az úgy látszik a Héber gondolkodásban, de nálunk is van ilyen, hogy itt nem kronológiai sorrend lesz. Tehát, hogyha úgy szerettek, hogy még az ellenségnek is megbocsátotok, akkor ti fiai lesztek. Hanem fiai vagytok, tehát meg kell bocsátani. Mert Jézus fia az atyának. Testvérek, Jézus minden erkölcsi mondata mögött krisztológia van, teológia van. Ha csak erkölcsi szinten beszélne, akkor elviselhetetlen. Hogy lehetne megbocsátani bizonyos dolgokat? Most olvasok egy orosz szerző, egy zseniális valaki, talán Nobel-díjat is kapott. Svetlana Alexijevics. Ilyen vastag könyv. Csak odaférkőzik az öreg orosz emberekhez, és kezdve nyilatkozni, tábornoktól kezdve minden. Testvérek, és az az alcíme, hogy nincs vége a kommunizmusnak. Nálunk nagyjából lecseng talán. Ott egy évszázad volt. De olyan történetek. Az a holodrom, hogy hívják, az ukrajnai éheztetés, egy asszony elmeséli az illető. A gyerekei közül az egyiket megöli, fejszével szétveri, hogy tudjon enni adni a másikaknak, mert éhen halnak. Azt süti meg. Amiket egyik ember a másiknak tudott tenni. Testvérek, vannak dolgok, hogy nem lehet megbocsátani. Nem. Testvéredet bestiálisan kivégezte. Ha te megbocsátsz a testvéreddel, akkor te is gyilkosa vagy, nem? A tékozó fiúról szóló példabeszéd, ezt a nagy drámát nem vesszük észre, hogy csak azért lehet megbocsátani a testvérnek, mert az atya megbocsát neki, mert mind a ketten fiai vagyunk. Transzcendens, a világon túlról kell jönni egy bocsánatnak. Nem az én bocsánatom az egészen. És Krisztus őtőle jön. Krisztus az Isten fia, ez azt jelenti, hogy nem tud visszavágni. Ez abszolút. Szóval mindenben hasonlóvá lehet hozzánk, a bűnt kivéve, de ez a hasonlóság az nem azonosság. Tehát most képzeld el, hogy a gyerekedet valaki rásik és üti, veri, stb. És nem tudsz oda menni, és hiába kívánsz, egyre jobban megy fel a pumpa, hogy így mondják. És egyszer robbansz, vagy Jézusba fordítva van. Ahogy ütik, úgy sajnálja meg, hogy mi lesz velük. Menthetetlenek. És végig a passióban látszik, ezt is egyszer végig elemeztem a Jézus perébe, hogy ő meg mindig azzal törődik, akikkel találkozik. Kezdve, hogy az a poroszló arcul vágja, jól ott a főpapnál, ugye hát kedves akar lenni a főpapnak. És is hozzászól. Ha rosszul szóltam, bizonyíts be. Hiszen azt mondta, hogy miért engem kérdezel a tanításomtól? Én nyíltan hirdettem zsinagógákba.
És ez arcul vágja kegyetlenül. Ha rosszul szóltam, bizonyíts be, ha nem, miért ütsz engem? Miért? Miért? Kérdezd meg magadat, mentsd meg magadat, bajba vagy. Pilátust is mentegeti végig. És végül azt mondja, hogy aki az igazságból való, az hallgat az én szóra, az én szómra még megmenekülhetnél. Szóval valami fordított arány történik. Az Istenség indul be, hogy megmentse azt, aki őt veri. Hihetetlen mélység. Így lesztek fiai mennyei atyátoknak, és hát mi ugyanazt a isteni természetben részesültünk a keresztségből, tehát hogy ebbe elmerülnénk, hogy bennünk van még a régi adamita ember, aki visszaüt, stb. Persze nem tartozik ide az, hogy megvédeni a gyöngéket, stb. Ez teljes más kérdés, az a szeretet kérdése. De ez a megbocsátás kérdése, ugye még bennünk van az, hogy visszavágok, de már bennünk van az új természete, mert azt mondja, hogy ő vele mi lesz. Tehát, hogy nem tud, hányszor gyógyák nem tud megbocsátni, mert imádkozik érte, azt, hogy hát persze, meg már kértem is bocsánatot, de nem. Meg hát ha ránézek, olyan rossz érzés fog el, mondom, ön megbocsátott. Mert az, hogy imádkozzatok üldözőitekért, rágalmazóitokért. Ez már a megbocsátás, nem én belőlem jön ez a fajta megbocsátás. Olyan kisebbek, hát ezt könnyen megbocsátjuk. De van valami, ami áttörhetetlen. Tulajdonképpen a testvérek, ha egymás ellen vétkeznek, az atyjuk ellen vétkeznek, és csak az atyától lehet a bocsánat, amit én közvetítek. És ugye arra is oda kell figyelni nagyon sokszor, hogy aki neked nagyon rosszat tett, az van bajban. Nem te. Neked csak fáj. De mi lesz vele? Hát mi lesz vele, ha ilyen hűtlen volt? Mi lesz vele, hogyha ilyen gyilkos indulatai vannak? Mi lesz vele, hogyha ebbe kitart? Tehát neked kell érte imádkozni. És hány családban megtörténik ez csöndben egy nagymamával, nagypapával? A volt Szovjetunióban is hányszor imádkozik érte. De hát ott vannak ezek az érzések. Nem érzésekről van szó, itt többről. Jézus az Isten fia. És amikor érzi azt, hogy ezek meg akarnak engem ölni, és hát elég korán, majd látjuk azért az evangéliumban, hát akkor atyám, hát te nekik is atyjuk vagy, hát értük küldtél. És itt alakul ki Jézusnak az ellentámadása éppen ez, hogy értük, ajánlom akkor föl magamat. Éppen értük. Bocsáss meg nekik. Ez egy óriási mondat. Mert nem tudják mit cselekedni. És mindaz, aki engedi, hogy az Istennek ez az ember feletti nem logikus. Nem az igazságrendje. Az igazságrendje az van, hanem egy transzcendens világból jövő bocsánat úgy átfoljon a szívén a másik felé, azért ez nagyon felszabadult ember. Nagyon. De ez a könyv azért még sötétebbről szól. Itt nem arról van szó, hogy megbocsátani csak, hanem arról van szó, hogy most is ugyanúgy odavágnék. És a pucsnál ott voltak, hogy miért nem kiadta volna Sztálin a parancsot mind felkoncolni, mind legyilkolni. A feleségét kivégeztette Sztálin. Iszonyatos, évekig bezárta, stb. Utána őt is perbe fogták. Mert hát hogyha a feleségét miért nem jelentette föl? Ővel egy, de iszonyatos dolgokat. És még mindig azt mondta, hogy a Sztálin a legnagyobb államférfi, a legnagyobbat tette, és semmit se sajnálok, amit szenvedtem érte. Mert ő védte meg a kommunizmust. Testvérek, és egy ilyen vastag könyv, kétségbe vagyok esve. Nem. Ki kell. Isten úgy is dolgozik a történelemben, nyugodtan ki kell halnunk. Ki kell halni, az egyházban is bizonyos nemzedéknek ki kell halni. Hihetetlen. Hihetetlen.
Szóval ez egy nagyon nagy téma. Nem csak arról van, hogy kicsit megsértettek, nem tudok megbocsátani, hát szégyeljem magamat, ahhoz még Isten sem, meg kegyelem se kell. Oda csak emberség kell. De ez. És azért az ősegyházban ott vannak ezek a nagy tapasztalatok. És amit Jézus itt mondta, hogy mert nem tudják, mit cselekszenek. Azt hiszem Romano Gardini vagy valamelyik mondta, hát Uram, nagyon is tudják. Nagyon is tudják, hogy kiragadt per. Ugyanakkor azt mégse tudják, hogy kit végeztek ki. Itt kell vigyázni azzal, hogy mit tudunk és mit nem tudunk. Erről lehet, hogy holnap elmékedünk. Ugye, amikor a Péter meggyógyítja a bénát, általa is átmegy ez a krisztusi erő, az egyház kezd élni a mennybe menetel után, és akkor egy beszédet mond, mert ott összecsődülnek körülötte az emberek, és nagyon megmondja Péter, hogy az élet szerzőjét megöltétek. Egyébként krisztológiailag tiszta beszéd, még akkor is, hogyha nincs ott, ahol a 5. századi egyháznak a fogalmazása. Életszerzője, ez a kifejezés a zsidón azt jelenti, hogy Isten. Isten nem lehet megölni. Megöltétek azt jelenti, hogy ember. Tehát a názáreti Jézust megöltétek. De azt mondja, tudom testvérek, hogy csak tudatlanságból tettétek, amit tettétek, ahogy vezetőitek is. Mert ha tudtátok volna, soha se öltétek volna meg az élet urát. Mentegeti. Ezt már Jézustól tanulta. Vagy ott van Szent Pál apostol, hogy megkönyörült rajta, mivel hitetlenségemben tudatlanul cselekedtem. Igen, hát ez egy nagy kérdés, amivel már foglalkozni kell, mert ezek már nagyon sokat tudtak. Van, amit sejtettek. És amit nem tudtak, de mások megvallottak, azzal miért nem számoltak? Hogy egyedül lehet-e emberi dolgokba csak arra építeni, amit tudunk. Igen. A megbocsátás csak az atyához jöhet. Nyilvánvaló, hogy van valami a nem hívő emberben is, ha egészséges, pszichológiailag, lelkileg, törekszik jó embernek lenni, amely mint egy nyitott erre a csodára. Ugye Elizabeth Lukácsnak jelent meg egy könyve, most leszállították az árát, meg kéne venni, 10-esével veszem meg, spirituális lélektan. Már a címe is orba vágja az eddigi pszichoterápiai gyakorlatot. Mert spirituális, spiritus sanctus, szentlélek. Spirituális lélektan, más a psziché, és más a személy. És ő mondja, egy ilyen képletet ír fel, hogy valakit, akinek nagyon nagy rosszat tettek, mondjuk gyerekkorában is elárulták, elhagyták, stb. Az megteheti a következőt. Nem bocsátja meg nekik ezt. Mégis megint nyílik két nyíl, és ő is árulóvá lesz. Vagy nem bocsátja meg, de mégse lesz árulóvá másik ember szempontjából. De vagy egy olyan vonal, hogy aki megbocsátja az árulást. Azt mondja, az egy csoda. De mi alapján? Szóval nincs kegyelem nélkül. Ha valahol, akkor itt az illető, anélkül, hogy tudna, Krisztus világába belép. Enged ennek a kegyelemnek. Ez a Pécset lakó asszony, Barbara asszony, anyák napjára megjelenik a könyve. Egy interjúból hallottam róla, és nem tudom sajnos a vezeték nevét, akinek az első-második kisgyereke is pár éves korában meghalt, egész élet, egy tatár férje van. Csodálatos volt az egész élete, már negatíve csodálatos. És éveken át futkosott a gyerekhez, hát az mindig halódott, benn volt a kórházban is. Már akkor észrevette azt, hogy autójával ő segít a többieknek, meg megszervezik, sok mindent megszervezett. És már akkor mondta, hogy
kilépek a komfortzónából. Kiléptünk. Azt mondja, hogy megdöbbentő volt. Az attól a naptól kezdve. Mind a 2 gyereke meghalt, a harmadik megszületett, az pedig megérte most a 18 évet, de csak úgy, hogy Angliába operálták, és több millió forintot adott össze a magyarság azért, hogy azt az operációt elvégezzék. Nagyon boldog, de mit hozott ki ebből? Egyébként az élete úgy kezdődött, hogy őt még az anyja méhében megrúdosta az apja, annyira gyűlölte. Azt elváltak a szülők. Ő pedig mindig az édesapja után vágyodott. Mindig. Minden nap szinte várta, és másodikos elemista volt, amikor azt mondta neki tanítónéni, hogy gyere ki, mert itt van az édesapád. Börtönből jött akkor is. Hát az a boldogság. És hát az anyja is elhagyta, és magához vette az apja, nevelte, stb. 18 éves korában megerőszakolta az apja. Nem mondom tovább. Öngyilkos akart lenni, de kereste az élet értelmét. Elvégezte valahogy ezt a újságíróit, ott ismert meg egy tatár fiút, jellemző, hogy mi keltette föl benne a vágyat. Nem az, hogy csinos vagy valami, hanem valami kézilabda csoportban műve voltak, és még ilyen nem látott. Ez tombolt. Ez a lángolt a győzelemért. Ez megőrült. Szóval ilyet nem látszott, még így nem látott harcolni. És hát megtetszett neki, hát házasság lett belőle, és hát ebből született ez a 3 gyerek. És amikor a másodikat is eltemette, akkor azt mondja, hogy te kellene létrehozni egy olyan helyet, ahol ezek a gyermekek otthon vannak egészen, és haldokolnak, de mégse engedjük haldokolni őket csupán. És akkor azt mondja, 2 angol szót benyomtam az interneten, Children Hospice. Kidobta, hogy Angliában van. Most milliókért fogják építeni a nyáron Pécset. Micsoda élet ez! De egy ott van. Meg tudtam bocsátani apámnak. És akkor fordulatot vett az élete. Szóval az a Karl Rahneri elmélet, hogy milyen rejtett keresztények is vannak, anonim keresztények, és akkor mindenkit fölmentünk, mindenki üdvözül. Hát ezt hagyjuk meg az Istennek, ezt nem tudjuk. De annyiban igaza van, hogy az ilyen tett, még mert ő keresztény, de egy ilyen tett, egy nem keresztény ember, tessék elhinni, beleemel Krisztusi világba valahogy, de még nem találkozott vele. Ezt nem lehet megtenni kegyelem nélkül. Ő maga is így élte meg. Tehát az Istentől jövő megbocsátást kéri nekik. Azt, amire ő már rátette az életét, illetve a halálát az utolsó vasárnap, hogy értetek, és sokakért kiontatik. Miért? Mert a szenvedő szolga, Izaiás 53. fejezetében egy ártatlan, agyonvert férfi, aki csak jó volt, nincs bűne, nem az ő bűnéért verik, hasonlít a szenvedő Jézusra, ezt nem én mondom, hanem Izrael Czolli, Róma utolsó főrabbija a hitlerizmus alatt, aki katolizált. Mert ráismert, hogy ez Jézus. Ez nem a zsidó nép. Ez a szenvedő szolga. És oda van írva, hogy mert sokakért is adja az életét, tehát nem csak az zsidókért, hanem azért a sokért, a pogányok. Az mindig a sokaság. Ez van az átváltoztatás szavaiba. Minden ritusban, görögöknél mindenütt, a reformátusoknál van, katolikusoknál is. Ez van a régi misénkben, ami érvényben van, és én is misézek a régi ritus szerint, és az új ritusban is ez van. Pro vobis et pro multis. Értetek és sokakért. Hogy merték úgy és püspöki jóváhagyással átváltoztatni, hogy értetek és mindenkiért. Hát egyébként akkor nincs is értelme az érteteknek. Hát akkor mindenkiért. Beleideologizálnak egy szövegbe, ahelyett, hogy elgondolkodnának, hogy az a szöveg mit akar mondani. És akkor a hideket ráncigálják hidegből melegbe. Hogy most miért? Hát akkor nem mindenkiért halt meg. Na most az egész kérdés, hogy kiért halt meg, az nem kérdés, az egy más téma, hanem ott, hogy merte lefordítani a
mindenki az értetek és sokakért, úgyhogy értetek és mindenkiért. Hogy merte? Ez fordítási kérdés, ez nyelvtani kérdés, ez nem teológia. Hanem ha elgondolkodott volna, akkor rájött volna, mert Jézus beleöltözött a szenvedő szolga alakjába. Mivel az utolsó perceket élem, azért nem csak értetek. Mert azért jött a zsidókért, hogy miértünk pogányokért is jöhessen. Mert ott kapták azt a tudást, amely nagyjából felkészült, hogy megértsék Istent, amikor ő megtestesül. És akkor már Jézus szinte a pünkösdöt elővételezve értetek és sokakért. De itt most nem az a mondat, hogy mindenkiért, nem az a mondani való, hanem az, hogy ő a szenvedő szolga, aki felajánlja az életét. Egyébként, amikor a tridenti zsinat is bennhagyta ezt a misébe, akkor a tridenti zsinat egyik pápája, most nem tudom melyik az, nyilatkozott, hogy bocsánat, itt arról is lehet szó, hogy Jézus hiába halt meg mindenkiért, ha mindenki nem fogadja el. Tehát hálát ad azokért a sokakért, akik elfogadják. Hát mindenki itt van a misén. Hát mindenki hisz. Hát mindenki eljön a lakomára, amelyet rendezett a fiának a király. Ugye? Tehát az is van benne, hogy igyekezzetek a mindenkiből a sokak közé tartozni. Akik elfogadjátok az isteni bocsánatot. Igen. Míg ma velem leszel a paradicsomban, végtelenül titokzatos kifejezés, mert a kérdés is olyan megfejthetetlen. Hát először is ezek a latrok, kik ezek? Tulajdonképpen latornak, meg mit tudom én, rablónak, mint Barrabás is, mert a rabló volt, hiszen a görög szó létész, hát ezt a Pilátus meg a pogányok nevezik így. Ezek zelóták voltak, Jézus honfitársai. Ezek, ugye ott voltak római telepesek sokan Galileában. Ott picit gagyogtak is szerintem görögül meg latinul. Hiszen hozzá mennek a görögök Andráshoz, Andreashoz is egy latin név, latin eredetű, hogy szeretnénk látni az Urat. Tehát, hogy tolmácsoljon nekik. Na és ezek ott ilyen gerilla harcosokként szövetkeztek, és ők, ha láttak egy magáns római katonát, azt leszúrták. Na most hát ez rabló, ugye, a római szemében. Hát azért a zsidó szemében zelóta. A buzgó Simon, dehogy buzgó, a zelóta volt. Azért a 12-ben ott volt a ott állomásozó szovjet hadsereggel lepaktált Lévi, és ott volt a zelóta is, csak hogy mind a kettő megtért. A zelóta felhagyott ezzel az Isten országával, hogy akkor jön el a messiás, hogyha itt leszurkáljuk a rómaiakat, meg egy olyan ellenállást hitunk, amelyben győzelemre visszük az egészet. Lévi pedig ott hagyta ezt a megalkuló életformát, Zakkeus meg a többi, akik ki is osztották a vagyonukat. Minden esetre ezek zelóták voltak, Jézus ezekkel soha nem vállalt közösséget. Soha, se nemzeti, se pedig vallási címen, mert erőszakot tettek. De amikor ők lettek az erőszak áldozatai, akkor velük közösséget vállalt. Mert az asszonyok, a sírató asszonyok, mikor a keresztúton oda mentek, asszonyoknak mindig megvolt a joguk. Hát még a kommunizmusnak a sötét idejében is sokszor, hogy megfenyegették az ékat, meg ott ültek a börtönök előtt, és kimondták az igazat. Oda ment egy csoport asszony, és a pert elítélve Jézust síratták. És Jézus szól hozzájuk, hogy ne rajtam sírjatok, Jeruzsálem lányai, magatokon és fiaitokon, mert jönnek majd idők, stb. Megint megjövendeli a templom pusztulását, mert én vagyok a zöldelő ág, és ha zöldelő ággal így tesznek, akkor mi lesz a sorsa az elszáradottnak? Ez is olyan zelóta kifejezés, a zöldelő ág, azt ők maguknak tartották, tehát hogy van remény.
Van egy hajtás, ez a zelóta mozgalom, amely kinövi magát, és Izrael újra királyság lesz, és újra megszabadul. És azt mondja, hogy nem. Ez elszáradt ág. Bukásra van ítélve. Én vagyok a zöldelő ág. Ne engem sirassatok. Na most, ez a két rabló, gyilkos, de hogy rabló, zelóta, hát ezt vele együtt megfeszítették. Egyébként a perben ott van a Barabás alakja is, az is a megdöbbentő, hogy micsoda, nagyon vigyázzunk a politikával. Politikát minden katolikusnak, kereszténynek művelni kell, benne kell lenni nyakig, de a transzcendensben, az Istenhez való kapcsolatban ítéljen meg a dolgokat. Még a párton belül is. Nincs olyan pártfegyelem, hogy a lelkiismeretem fölött van. Aha, nincs. Tehát belevinni az Istennel való kapcsolatomat ebbe, akkor fogok jó helyen állni. Mert az a tömeg, amelyet oda Pilátus beengedett, hát nem mind volt ilyen föltüzelt és lefüzetett nyilván, de aki keresztre vele, elég volt, hogy a Pilátus biztos volt az utolsó kísérlet, hogy megmentse Jézust. Meg hát bántotta az, hogy ő jogász. Hát nem, ez a vád, ez nem áll. Az utolsó mentség az volt, hogy ki húsvétkor elbocsátott, megadta nekik a jogot a húsvét örömére, hogy egy halálra ítéltet választhatnak. És kiállítja Barabást, aki rablógyilkos, ilyen volt, rómaiak ellen támadó, és Jézust. Ő biztos volt, hogy Jézust választják. És a népnek elég volt, hogy Barabás azt jelképezi, hogy utáljuk és gyűlöljük az itt álló vörös hadsereget, ez elég volt, hogy Barabást válasszák Jézus ellen. Hogy odavágjanak Pilátusnak. Ez egy hihetetlen játék. És ez a kettő vele együtt vitte a keresztet, és arra is oda figyelhetünk, hogy a bal oldalon megfeszített, az káromolta Jézust. Tehát van itt egy káromló kórus, amiben ez a másik nem vesz részt. Itt észrevettem azt, hogy itt az első Zsoltárról van szó. Asréha is luhalát bácátrisáim, boldog az az ember, aki nem jár az istentelenek kell, tanácsa szerint, sem a bűnösök útjára nem állt, és a káromlók székébe se ül. Hát ez az egész Zsoltárt meghatároz, egy afrikai biblikus kutatta ki, hogy mi fogja össze a Zsoltárokat, az ősképek. Ezért a költészetnek, nem költészet, a költészet ősanyaga. Tudniillik, még bennünk van a legnagyobb élmény, nem itt, hanem az idegrendszerünkben, hogy lábra álltunk. Mit jelent az, amikor a gyereked lábra állt? Ment. És úgy ült le. Tehát nem letottyant, meg nem mászott. Azt mondja, ez meg férfi, uralkodó, ellenállhatatlan vagy, mindent erre föl lehet fűzni. És abban, hogy két lábra állt, a világot ketté osztott. Ami fönt van, az fönséges, ami lent van, az alantas. Ott vannak a rontás erői, fönt az Isten. És megyek, az azt jelenti, hogy állva maradok, miközben én is, meg a világ is változok. Erkölcsi tartást is jelent, stb. És a legnagyobb dolog, amikor fölérek a hegyre, leülhetek az Isten házába. Az a végső nyugalom, beért. De nagyon érdekes, ez mind az ellenkező is lehet, hogy aki fölállnak a bűnösök Isten előtt, ez már maga a bűn. Hogy ő föláll az Isten elé? Hogy mer fölegyenesedni? Aztán, hogy a gonoszokkal és a bűnösökkel jár, nem az Istennel jár együtt. Aztán persze, hogyha roskadozik a lábam, csontom sorvadozik, tehát összeesek, az azt jelenti a leülés, hogy végem van. A leülés az csak Isten jelenlétében pozitívum. Hát ez egy csodálatos világ. Tehát ezt mindig elmondtam annak, most is megírtam a magamét, mert a misekönyvben a ordináriumot újra le akarják fordítani. Mindegyikhez kis dolgozatot adtam. Hogy legyetek szívesek, először is azt fordítjátok, ami ott van.
végzette magyar vagy latin szakot, aki fordítja, nyelvészetet és teológiát. Mert ahhoz, hogy felszentelték, az kevés. Ahhoz, hogy felszentelték, azzal villanyszerelő se lesz. Kész. Tehát nagyon nagy bajok vannak. Tehát, tessék, ilyen vad klerikalizmus soha nem volt a második vatikáni sinat előtt. Ott nem volt az, hogy egy plebános megmondta, hogy mi az egyházi zene. És ő bevezet valamit. Bajok vannak. Bajok vannak. És megint az első Zsoltár is, ezt a fordításban tönkretezik, ez csak az egyházzenei tanszék, a dobszai tanárul, meg a köre fordították jól, aki mögött ott van, magyar szakosok, stb. Mezei professzor, aki úgy tudott latinul, mint magyarul. Tehát, hogyha ezt elkenni, már vége van. Nem járok az istentelenekkel, nem állok be közéjük, és nem ülök le közéjük. És ugyanakkor fokozás is van, más az istentelen, ugye? Más a bűnös, ez a szó, hogy hívják be, és más a káromlók széke, gúnyolódók. Mert a gúny abba állott, hogy vallási gúnyolódás. De még mindig a profétáknak hisztek. Nem teljesedett be sose. Élünk, ahogyan tudunk. Ez a gúnyolódás. És ezek jelennek meg itt. Boldog az az ember, tehát az az igaz ember, aki kézbe veszi a Zsoltáros könyvet, de szakította rosszal, 3 testhelyzettel, szinte biológiailag, fizikailag szakít, és az Isten mellé áll. Na most, és hát az olyan, mint a fa, amelynek a gyökerei a vízbe érnek, száraz időben se hullik le a levele, nem úgy a gonoszok, akiket, mint a pejva elhányja a szél, mondja az első Zsoltáros. Gyönyörűek a zsoltárok. Na most 3 kategória szídja, gúnyolja Jézust. Az arra járók. Kíváncsiskodók, bámészkodók, lefüzetettek. Te, aki lerontod az Isten templomát, és harmadnapra felépíted azt, ha Isten fia vagy, szállj le a keresztről. A tehetetlen ember iránti megvetés van benne, ugyanakkor kísértése is Jézusnak. Ez a 3 gúnyolódó kar okádja a pusztai megkísértés 3 kísértését. Mert azt mondja Lukács, hogy csak egy időre hagyta el Jézust a kísértő. Ez 2 jelent, egyesek szerint, hogy egész életébe kísértette, és egy bizonyos időre hagyta el, vagyis a kereszten. Mikor függött, újra kísértette is. De a 3 kísértés egyet jelent, ha te Isten fia vagy, akkor a magad hasznára indíts be ezt a csodatevő képességedet. Ezt nem teszi Jézus. Az Atya nem azért küldte a hatalmát, nem azért van, hogy életben maradjon, hogy a kenyerekké változtassa a köveket, mert éhes, stb. Vagy sikert arasson, hogy szálljon le a templom tornácáról, mert a naív nép, naív rabbikkal együtt ilyenekről álmodoztak, hogy húsvétkor majd leszáll a messiás az ünneplő tömegbe a templom tornácáról. És ezt megteszed, akkor egy népi várakozásnak a hullámaira fekszel be, és készen van a siker. És mindez. És hát ez a gúny, akkor igen. És milyen megdöbbentő, ha te, aki lerontod az Istent, nem veszik észre, hogy most építi föl. Nem sokára ketté szakad a függöny. Ezzel, hogy a szentély megnyílt, vége van ideológiailag a jeruzsálemi templomnak. És vége van az állatáldozatoknak. Tényleg lerontja és felépíti a templomot. És a katona lándzsány megnyitja oldalát, és abból vér és víz folyik ki, megnyílik a templom. A második csoport a Szinedrion vagy Sanhedrin. Főpapok, papok, írástudók, vének. És ők is hasonlóképpen gúnyolják, de még jobban hasonlít az ő gúnyolódásuk a Bölcsesség könyvének 2. fejezetére. Ahol ezt olvassuk, vértanúk esetében is szoktuk ezt a misébe kötelező olvasmányként előkerül a Bölcsesség könyve 2. fejezet, amely így szól. Leskeledjünk az igazra,
mert terhünkre van. Dicsekszik, hogy ismeri az Istent. És az Úr gyermekének mondja magát. Vádol bennünket, amiért így gondolkodunk. Még ránézni sem jó. Mert az életmódja előtt másokétól és szokatlanok az útjai. Hamis pénznek néz bennünket, adópénz. Adjátok meg a császárnak, ami császárnak, Istennek, ami Istené, mert ti vagytok az Isten pénze, Isten képére vagytok. Az igazat végső sorsát meg boldognak hirdek, és pöffeszkedve atyának nevezi az Istent. Lássuk hát, igazak-e beszédei, figyeljük meg, mi végre jut. Mert ha az igaz Isten gyermek, az Isten pártjára kell, és kiszabadítja ellenségei kezéből. Tegyük próbára, gunyoljuk, bántalmazzuk, hogy megismerjük szelítségét, és kipróbáljuk tüzelmét. Ítéljük gyalázatos halálra, mert saját szava szerint Isten oltalmában részesül. Ha Izrael királya szálljon le most a keresztről, mondják, akkor hiszünk neki, az Istenben bízott, mentse meg, hát ha akarja. Hisz azt mondta, Isten fia vagyok. Tehát Isten kísértik. És Jézusnak is kísértés. De Jézus visszautasítja, mert ha leszállna, akkor az ő megalomániás, romlott Isten képüket igazolná, hogy Isten odavágott, és az az erősebb, akkor oda felsorakozunk. A keresztelni Jézus kinyilatkoztatja az Isten igazi arcát. Abba hal bele, hogy elmondja az atyába, egy ilyen gyöngeség van. Nem tud visszajutni. De ez az Isten ereje, mondja Pál. Hát látjuk, hogy megvolt ez a vértanúknál is. Goldman Gereon, egy csodálatos ferences élet. Már meghalt, Japánban lett missziós német, akit, hát majd elmondom a történetét, de a történetében egy dolog, hogy fraternizál az ellenséggel, ezért halálra ítélik, és le akarják lőni, mint hát német katonát. És hát az utolsó éjszakán vele van egy őrzi ott egy SS tiszt. És akkor, hát hogy hiszel-e a Krisztusba? Azt mondja, hiszek. Hiszed-e azt, hogy az Isten fia meg, hogy föltámadt? Hát most mondd meg az igazat, ha is kivégzünk. Azt mondja, hiszek. Akkor légy szíves, gyóntass meg. És meggyónt nála. Közben éjjel történt az, majd később találkozik a Svájcban az apácákkal, akik azt megtudták, hogy fogságba került, ki akarják végezni, és ilyen nap imádkoztak érte. És reggel kapják a parancsot, vagy mondják, hogy nem kell kivégezni. Ez csak egy próbára teszik. Nem vonja vissza ebbe a helyzetbe. Ha valóban Isten fia vagy, mondja a sátán, hát be kell itt fejeznünk, elment az időnk. Még egy dolog, Platón az Állam Politeia című könyvébe, ő 361, Krisztus előtt 361 és 362 között, akkor írta ezt a művet, Krisztus előtt. És azon kezdett gondolkodni, ha tényleg egy ártatlan ember jelenne meg a Földön, tényleg abszolút bűnnélküli, mi lenne a sorsa? És ezt írja, valószínűleg keresztre lefeszíteni. Ezért az egy mondatáért üdvözült ez az ember. Egyébként a reneszánszban ott is van Arisztotelész és Platon az oltári szentséget imádó nagy katolikus teológusok mellett. Hogy mondhatod? Hát ezt nem tudja egy átlag katolikus, ő azt hiszi, hogy a mennyei atya ki akarta végezni a fiát. Mert így most kielégül az ő bosszú, vagy mit tudom én, így kiengesztelődik. Erről fog beszélni majd konferenciában, mit jelent az, hogy engesztelés? Pont fordítottja. Ő engesztelte ki a világot. Mi fagytunk meg. És tessék ezt elképzelni. Tehát rájött arra, hogy az a kell, mert megjövendölték a proféták, az nem az Atya Istentől jön, hanem a bűnbe esett ember pszichéjéből. Ez szükségszerű, hogy ma is kivégzik az ártatlanokat. Hát gyorsan menjünk bele, elkéstünk már az imaórára. Délután folytatjuk, testvérek, 3:30. Most nyugodtan fog beszélni, nem fejezzük be, akkor majd valamikor folytatjuk.